Mehetnek-e az utakra az ittes biciklisták? Erről fogunk beszélgetni Pausz Ferenc közlekedésbiztonsági szakértővel. Szerintem nem. Jó reggelt. De nem biztos, hogy tudják. Szerintem igen, mert a szabályozás szerint legalábbis a különböző szakmai anyagokban ez jelent meg, olyan 0,5 ezrelék érték az, ameddig mehetnek, 0,5 és 0,8 ezrelék között. Már büntetik őket a földúton, ha jól emlékszem, 10 000 forint, ha főútvonalon mennek, vagyis mellékútvonalnak nem nevezhető útvonalon. Tehát ezek szerint megengedőbb a szabályozás a biciklistákkal szemben, mint mondjuk az autósokkal szemben? Igen. Mert ilyen ezrelékeknél én már komoly vidáman, így van, már fizetni kellett, így van. Már majdnem, hogy jogsi. Ez egy kicsit bonyolultabb, mert most a közigazgatási bírságnál a jogosítványt nem veszik el, hanem a pontot gyűjtögetheti az ember, és utána vonják vissza a jogosítványt, de valóban nulla, abszolút nulla a járművezető, gépjárművezetők esetében. Nagyon örülök egyébként, hogy itt van és erről beszélgetünk, mert rengeteg biciklivel rendszeresen közlekedő ismerősöm van. Rettentően sok érdekes filmet, írást olvastam arról, hogy tulajdonképpen mi dukál a bicikliseknek, és mi nem. És mit kell betartaniuk viselkedésben, és mit nem. Ugye nagyon speciális helyzetben vannak bicikliutak, van az út, van a járda. Sokfelé közlekednek, és az ittasság, hát legalábbis még a biciklis társadalmon belül is nagyon furcsán megoszlanak a vélemények. Igen, én úgy tudom, hogy a kerékpáros társadalom sem ért egyet ezzel a szabályozással, mert az ő véleményük az, hogy ők is ugyanolyan járművezetők, mint bárki más, aki gépkocsit vagy motorkerékpárt vezet, és szeretnének ebbe a járművezetői társadalomba integrálódni. Én is, hát erről beszélünk évtizedek óta, hogy fogadjuk őket egyenrangú félként az úton. Így van, és ez azt jelenti, hogy ugyanazon a felületen mozognak, ugyanazon a felületen közlekednek, mint ahol a többi járművezető is, aki viszont nem ihat. Tehát nem ülhet be úgy a gépkocsiba, hogy alkohol van a szervezetében. Én úgy hiszem, hogy nagyon-nagyon sok érv szól ez ellen, most nem tudnék felsorolni egyet sem, amelyik emellett szól. Nagyon sok olyan érv van az ittasság ellen, ami történelmileg is egyébként, hogyha visszamegyünk egy kicsit a múltban, azt mondatja velünk, hogy nem szabad megengedni azt, hogy ittasan üljenek járműre emberek, vagy járműbe emberek. Azért tudja, hogy a közvélekedéssel is kell még dolgozni ez ügyben. Mert itt beszélgetünk erről a témáról, és akkor hallottam olyan véleményt, hogy hát az Isten vigyáz a részeg biciklistákra, azok valahogy mindig megmenekülnek. Igen. Most ezek a fajta, de ugye az autósokkal szemben nem megengedő ennyire a közvélemény, sőt. Ez egy eléggé rossz közvélekedés, mert ebben az évben is, tavaly előtt is haltak meg kerékpárosok úgy, hogy ittasan közlekedtek, és ők okozták a balesetet, és azt hiszem, hogy elég nagy trauma egy ember számára, hogyha gépjárművet vezet, és ittasan valaki kerékpárral elébe kanyarodik, és elüti, még hogyha nem is ő volt a baleset okozója, hanem az ittas kerékpáros. És azt hiszem, hogy egy ittas embernél várható el a legkevésbé, hogy józanul gondolkodjon. Itt utalok vissza az első részére, amit megemlített, amikor arról van szó, hogy földúton, mellékúton, főútvonalon, hát egy ittas ember már nem nagyon tud szelektálni ezek között. Hát láttam én már olyan helyzetünk, 3-4 autósok fékeztünk, és vártuk, hogy merre halad el a vidám biciklista. Így van. Pausz úr, a polémián következik-e valami? Hogy a megfelelő törvények módosuljanak? Hát jelen pillanatban én azt hiszem, hogy a szakma, vagy a szakmának egy része azt mondja, hogy ez nem egy jó szabályozás. Én személyesen bíztam abban, hogy bölcsek lesznek, vagy bölcsebbek lesznek a döntéshozók, és nem fogják ezt a szabályozást ilyen formán meglépni. Jelen pillanatban én úgy hiszem, és ez az én véleményem, és ezt én javaslatként támogatnám, hogyha ezt a szabályozást felülvizsgálnák és módosítanák. Pausz Ferenc közlekedésbiztonsági szakértő volt a vendégünk, köszönöm, hogy itt volt velünk.